Üdvözlöm nézőinket! Önök a Tisza Televízió magyar nyelvű magazinműsorát, a Nézőpontot látják. Mai adásunk tartalmából röviden. Megalakult a Fiatal Vállalkozók Szövetsége. Nyílt napot tartottak a Beregszászi Főiskolán. Szórványban oktató konferenciája Beregszászon. Az anyanyelv nemzetközi napját méltatták az Ungvári Nemzeti Egyetemen. Ha tehetik, maradjanak velünk! Megalakult a Kárpátaljai Fiatal Magyar Vállalkozók Szövetsége. A cél szülőföldjükön tartani a fiatal, vállalkozó kedvű embereket, segítséget nyújtani nekik céljaik eléréséhez. A Fiatal Vállalkozók Érdekvédelmi Szervezet betömörülését a Kárpátaljai Magyar Vállalkozók Szövetsége kezdeményezte. A tenni akaró fiatal generáció a jövőt jelenti a kárpátaljai magyarság számára, hangsúlyozta Virág László elnök. Szükség van rá. Esetleg láthatnánk konkurenciát is bennük, de nem azt látjuk, hanem a kontinuitást, a folytonosságot látnánk bennük. Ugyanis előbb-utóbb mi befejezzük a tevékenységünket is. Kell, hogy neveljünk magunk után egy generációt, akik majd a helyünkbe fognak lépni. Ugyanis a legtöbb jelenlévő fiatal tagja a Vállalkozók Szövetségének. Mondhatnám, hogy nem is volna szükség egy külön szervezetre, de azt akarom, hogy ők maguk építsék a jövőjüket, és akkor majd átvegyék tőlünk a folytonosságot, a helyünkbe tudjanak lépni. Széles körű a paletta, leginkább a mezőgazdaságban jeleskednek. Ugye, mint mindenki Kárpátalján, vagyis hát legtöbb ember mezőgazdasággal, falun él és mezőgazdasággal foglalkozni, ők is. De ők már modernebb változatát nézik a termelésnek, új gépeket szeretnének beszerezni, és néhányan már ezt meg is tették. Feldolgozóipart akarnak létesíteni, és folyamatban vannak ilyen létesítmények létrehozása. Húsfeldolgozás, szemesterményfeldolgozás, takarmány előállító cégeket akarnak létrehozni. Tehát az óhajok sokaságban sorakoznak egymás után. Elfogadjátok-e Huszár Pétert elnöknek, vagy nem? Meg kell mutatni a kárpátai fiataloknak, hogy jöjjenek haza, itthol is van mit csinálni, itthol is van munka, itthol is lehet előre haladni. Mondja a Kárpátaljai Fiatal Magyar Vállalkozók Szövetségének most megválasztott elnöke. Huszár Péter hangsúlyozta, a szervezet egyik fő célja a kivándorlási hullám megállítása. A nehéz ukrajnai életkörülmények miatt ugyanis egyre többen hagyják el szülőföldjüket. Mezőgazdaság az, ami szerintem egyenlőre a termelést tudja biztosítani, tehát a kisebb lépésekben a mezőgazdaság az, ahol el lehet indulni, továbbá ezt lehet fejleszteni persze feldolgozóiparra, gondolok itt malomipar, pékség, de akár a zöldség és gyümölcs feldolgozásban is ugyanúgy lehet előrelépéseket tenni, mindez persze komoly anyagi háttérrel kell, hogy rendelkezzen az a vállalkozó, akibe belevág, azért mondom, hogy a megtermelt keresetnek a kisebb körben való forgását, azt lassan-lassan lehet növelni, úgyhogy az embernek a családja se érezze meg azt a hátrányt, hogy most jelenleg pénzhiány van, mert nagyobb befektetés van. Mindig fontos és lényeges dolog egy polgári társadalomban, mert ugyan itt a ukrajnai polgári társadalom azt kívánni magukat hagy maga után, hogyha önszerveződés van, azok az emberek, akiknek vannak közös érdekeik, igyekeznek ezt egy alul szerveződő szervezetben megjeleníteni. Fontos ez, és azt hiszem, hogy különösen fontos ez a fiatal vállalkozók számára. Először is örvendetes az, hogy itt Kárpátalján a magyar fiatal vállalkozók egyáltalán ugye úgy látják, hogy érdemes itt vállalkozni, saját maguk, családjuk hasznára és a közösség hasznára is, és ezt pedig ilyen szervezet fogják kívánják megtenni. Nyilván ez hozzájárult az is, hogy különböző források nyíltak meg, elsősorban az anyországnak köszönhetően a vállalkozás fejlesztésben, de hát nem véletlen az, hogy a régi mondás is mondta, egységben az erő, és azt hiszem, hogy egy ilyen szervezet létrejön, az tudja képviselni ezeknek a vállalkozóknak az érdekeit, akár itt az országon belül, akár pedig a különböző más szervezetek irányába is. Ez fontos és örvendetesnek tartom, hogy ez megtörténik ma. A Kárpátaljai Fiatal Magyar Vállalkozók Szövetségének alapító ülésén elhangzott. A magyar kormány által indított EGAN-EDE Kárpátaljai Gazdaság Élénkítő Program eredményeként a fiatalok előtt is számtalan lehetőség nyílik terveik megvalósítására. Ezért is...
Nyílt napot tartottak a II. Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskolán. Az érettségizők és a 9. osztályos tanulók megismerkedhettek az intézménnyel, a tanárokkal, valamint a választható szakokkal. A nyílt napra közel 200 tovább tanulni vágyó fiatal érkezett Kárpátalja különböző középiskoláiból, gimnáziumaiból és liceumaiból. Történelem, magyar nyelv és irodalom, biológia, földrajz, matematika, kémia, turizmus, óvodapedagógia. A többi között ezekre a szakokra jelentkezhetnek idén a Beregszászi Főiskolára a diákok. Hát én az óvodapedagógia szakra szeretnék jelentkezni mindenképp. Hát úgy gondolom, hogy itt a tanulás azért szerintem teljesen más, mint bármely helyeken. Sok helyen megfordultam már, de szerintem itt érdemes elkezdeni a tanulást. És a jövőt. Továbbra is ukrán nyelv és irodalomból köteles mindenki központi vizsgát tenni, ami azt jelenti, hogy az ukrán anyanyelvűek számára és ukrán bölcsészakra felvételizők számára készített tesztet írják, és ez egyúttal felvételi és érettségi jegy is. Érettségi bizonyítványt mindenki megkapja, bármilyen jegyet ér el ezen a vizsgán, viszont tovább tanulni csak az mehet, aki eléri a felsőoktatáshoz szükséges alappontokat, aminek az értékét viszont a vizsga után állapítják meg, annak függvényében, hogy az adott korosztály, korcsoport mit teljesített átlagosan. Tehát az átlaghoz mérik majd a teszteredményeket. Ezen kívül mindenki köteles központi rendszerben érettségizni matematikából vagy Ukrajna történetéből, ez választható tárgy. Általában a természettudományok esetében, aki ott szeretné folytatni tanulmányait, a matematikát ajánlják, a másikba pedig a Ukrajna történetét. Ezek magyar nyelven történnek, tehát ebből a szempontból már az esélyegyenlőség biztosított, míg az elsőben nem. És ami kis elmozdulás történt, harmadik vizsgaként a főiskola belső felvételét szervezhet, és harmadik vizsgakért a tanárszakokon lehet magyar nyelv és irodalom, pontosabban a magyar nyelv vizsga, amit mi folytatunk le. Egyébként a magyar továbbra sem lehet vizsgatárgya független vizsgaközpontokba, így más szakokra nem lehet beépíteni. Óvodapedagógiára szerettem volna eddig is jelentkezni, 9. után is jelentkeztem, csak sajnos lemaradtam. Így most 14. után szeretnék jelentkezni. Nagyon tetszenek nekem ezek a tantárgyak. A gyerekeket nagyon szeretem, ezért szeretnék óvodapedagógiára tovább tanulni. Ukrajnában egyedülálló módon a II. Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskolán minden nappali tagozatos képzés ingyenes, mondja a felvételi bizottság titkára. Szakál Imre külön felhívta a figyelmet a diákok ösztöndíj lehetőségére. Az elmúlt évek adatai alapján azt tudom mondani, hogy a felsőfokú szakképzésen elsősorban az óvodapedagógia és a szociális munkaszakok a legnépszerűbbek, alapképzésen pedig egyértelműen az angol szak az, ami kiemelkedő népszerűségnek örvend, ezen túl pedig fontos megemlíteni, hogy a turizmus, illetőleg a számvitel és adóügy szakok azok, amelyek az elmúlt években indultak, és most elég sokan jelentkeztek ezekre a szakokra. Ugye, akik 9. osztályt végeznek, ők a felsőfokú szakképzés szakjai iránt érdeklődnek elsősorban, az érettségizők pedig alapképzésre szeretnének felvételizni. Úgy gondolom, hogy eléggé széles szakkínálattal várjuk a jelentkezőket, felsőfokú szakképzésen 5 szakra, alapképzésen pedig 12 szakon várjuk a hallgatókat. Ezen túl pedig ebben az évben is, ahogy az előző években, közös képzéseket indítunk magyarországi felsőfokú tanintézményekkel, ezeknek a szakoknak a száma is ebben az évben 11-re bővült. Most folyamatban van egy projektünk, ami kapcsán a főiskola végre önálló sportteremhez jut, kettőhöz is, és edzőterem is lesz benne, tehát lesz egy sportcsarnokunk, ami szükségeltetik a diák létszámunk miatt, és egyik feltétele a jövőbeni akkreditációnak, valamint kollégiumépítés zajlik, és így a felsőfokú szakképzési intézet számára készül egy 150 férőhelyes kollégium, ezzel tehermentesítjük a nagyobb kollégiumot, ami jobban kiszolgálja és lehetőséget biztosít a vidéki diákoknak a bachelor szintű képzésekben is. A Beregszászi Főiskolának az elmúlt évek ukránosítási folyamatai miatt sokszor ellenséges politikai viszonyok között kellett fennmaradnia és működnie. Emellett nem kapnak egy fillér ukrán állami támogatást sem, kizárólag a magyarországi normatív támogatásokból működnek.
A kárpátaljai szorványvidékeken egyre népszerűbb a magyar nyelv tanulása. A legnagyobb gondot a tanárhiány jelenti, hangzott el a Kárpátaljai Magyar Pedagógus Szövetség által szervezett szorványvidéken oktatók beregszászi konferenciáján. Közösségi szempontból nem tudja a saját közösségi érdekeit érvényesíteni. A Kárpátaljai Magyar Pedagógus Szövetség 1992-es megalakulása óta foglalkozik a szorvány magyarság oktatásával. A cél, hogy a végeken is fennmaradjon a magyar szó és a magyar kultúra. A 90-es években még a magyar szülők magyar gyermekei voltak többségben, manapság azonban többségben vannak az ukrán gyerekek. Ez pedig jelentős kihívás elé állítja a pedagógusokat. Ha minden éven megvan a szorvány konferenciánk, az különböző problémákat vet fel, de elsősorban ezeken a konferenciákon mi szeretnénk meghallgatni, hogy ők hogyan látják a helyzetet a szorványvidéken. Statisztikákat ismerünk sok esetben, például tudjuk azt, hogy tavaly Rahón nem is indult magyar osztály, mert nem volt, aki ezt a feladatot betöltse, hiszen pályázni kellene és olyan fizetésért, amit az ukrán állam ad. 200 kilométerre a tömmagyarságról, még diákot se tudtunk rábeszélni, hogy menjen fel Rahóra tanítani. Ezért nagyon fontos lenne, hogy általában a pedagógusok és a közösség magából termelje ki azokat, akik vállalják ezt a nemes missziót. Másik állandó probléma, ami minden éven jelentkezik, a nyelvromlás kérdése, hiszen itt már a nyelvcsere határán vagy azon túl vannak, és sok esetben vissza kell tanítani, meg kell őket tanítani, és a nulláról kezdeni. Most Magyarország, mint gazdasági és politikai ország egy nagyon kedvező hely a kárpátaljaiak számára, mondhatnám úgy is, hogy egy túlélési stratégiát látnak ebben, ezért nagy a kedv. Most inkább az a probléma, hogy ki lássa el ezt a feladatot. Magyarországról érkezőket az állam nem tud hivatalosan az iskolába alkalmazni, mert ahhoz nekik honosítatni kell a diplomájukat, munkavállalás engedélyt kell kiárni, és miután ez egy állami intézményről van szó, ezt nem szívesen vállalja fel senki. Ezért ez egy súlyosbító helyzet. Nagyon remélem, hogy találunk erre megoldásokat a közös gondolkodással, ami a konferenciákon és a konferenciák szüneteiben a személyes beszélgetések kapcsán jön létre. A kilátástalan ukrajnai életkörülmények miatt az utóbbi években egyre több magyar pedagógus hagyja el Kárpátalját. A kivándorlási hullám a szorványvidékeken okozza a legnagyobb károkat. Tavaly Rahón például azért nem indult magyar osztály, mert nem volt, aki ezt a feladatot betöltse. Támpontokat szeretnénk adni, miként kellene a magyar, mint idegen nyelvet bevezetni az iskolákba, mert ezekkel hatékonyabbá tudjuk tenni az oktatást, és a magyar nyelv oktatását főként. Hála Istennek most nagyon nagy létszámmal büszkélkedhetünk. Ezen az éven 1059 gyerek iratkozott be vasárnapi iskolai oktatásba. Körösmezőtől Szolyváig. Tavaly volt 990 gyerek, tehát mindig nő. Nagyon nagy a presztízse most a magyar nyelvnek. Sajnos egyre csökken a létszámunk, egyre kevesebben vagyunk, és egyedül próbáljuk megoldani a dolgokat, a munkát. Hát nagyon kevesen vagyunk. Hát szerintem a megélhetés. Tehát ez egy nagyon nagy probléma, hiszen nehezen tudnak megélni a pedagógusok a mostani árakhoz képest, tehát hatalmas nagy áremelkedés van, és ez a fizetés kevés hozzá. Huston 50 év kihagyás után 1995-ben indult újra a magyar iskola. Jelenleg több mint 100 tanulójuk van, többségük vegyes, illetve ukrán családokból származik. A helyiek szerint az anyanyelvű oktatás hiánya a szovjet idők alatt visszafordíthatatlan károkat okozott. A helyi magyar közösség szinte teljesen felmorzsolódott. Ha mindenki elmenne, akkor kitanítaná a magyart. Az az igazság, hogy Huston, ugyebár szorványban vagyunk, de nagyon fontosnak tartom azt, hogy a magyar szó ne vesszen el. A magyar kultúra megmaradjon, ezt még egyelőre nekem kell megoldanom. Rahó 15 ezres lakosságának mindössze 7%-a vallja magát magyarnak. A hegyvidéken jelentős a munkanélküliség, sokan Kárpátalja gazdaságilag fejlettebb vidékein, vagy külföldön keresnek munkát. Az itthon maradók azonban mindent megtesznek, hogy ne vesszen ki a magyar szó Rahóról. Megmaradásuk két alappillér, az egyház és az anyanyelvű oktatás. A hivatásom az az életem. Szeretem a gyerekeket, szeretetből tanítom őket, és számomra fontos, hogy magyar nyelven tudjanak beszélni, és idővel meggondolkodni is. Ugyanis nem mindegy, hogy csak tudják a magyar nyelvet beszélik, vagy azt szerint nevelik majd a jövőben a saját gyermekeiket.
A szórványban élők egyetértenek abban, hogy megmaradásuk egyik alapja az anyanyelvű oktatás biztosítása. Biztató jel, hogy az elmúlt két évben folyamatosan nő a magyar nyelven tanulók száma, sőt, több ukrán iskolában második idegen nyelvként oktatják a magyart. Ezeket a kezdeményezéseket a magyar állam is támogatja. A cél, hogy a végeken is fennmaradjon a magyar szó és a magyar kultúra. Rendhagyó módon méltatták az anyanyelv nemzetközi napját az Ungvári Nemzeti Egyetem magyar tannyelvű humán és természettudományi karán. A Magyar Filológiai Tanszék szervezte ünnepségen Lizanec Péter professzor tudományos munkásságának bemutatására is sor került. Úttörő jelenségünk elsősorban azért, mert a kitűzött témát igen alaposan és módszeresen még nem dolgoztam föl. 1999-ben az UNESCO közgyűlése február 21-ét az anyanyelv nemzetközi napjává nyilvánította. A nemzetközi szervezet ezzel is fel akarta hívni a figyelmet a föld nyelvi sokszínűségére és gazdagságára. 2000-ben ünnepelték először, és azóta minden évben rendezvényeket, szimpóziumokat tartanak ezen a napon. Ehhez csatlakoztak az Ungvári Nemzeti Egyetem magyar tannyelvű humán és természettudományi karának diákjai, oktatói. Az anyanyelv joga a legmagasabb törvény. Nem nyelheti el soha semmilyen örvény. Csak anyanyelvünkön lehetünk igazán emberek. Ha nem becsüljük az anyanyelvünket, hogyan várhatják el, hogy minket becsüljön valaki? Anyanyelven a legkönnyebb tanulni. Anyanyelven sajátítjuk el a világot gyerekkorunkban, és éppen ezért anyanyelvünkön értjük meg a világot, amikor felnőttekké válunk. Én ezért nagyon fontosnak tartom az anyanyelvben való tanulást. És ezt a jogot mindenütt, minden rendes országban meg kell, hogy adják nekünk. Fontosnak tartom, hogy elsajátítsuk annak az államnak a nyelvét, amelyben élünk. Saját példát hoznék. A lányom nem járt magyar óvodába, de viszont magyar iskolát végzett, magyarul érettségizett, és most anyanyelvi szinten beszél 4 nyelven. És ezt mind az anyanyelvnek, a magyar nyelvnek köszönheti. Ezért fontos az anyanyelv az életünkben, hogy igazán emberekké válhassunk, és megbecsüljenek bennünket ott, ahol élünk. Lizanec Péter professzor felszólalásában a magyar tanszék tekintélyes múltját idézte fel, kitérve a közel 30 éve működő hungarológiai központ tevékenységére is. A tiszteletbeli dékán beszámolt tudományos munkásságáról, a több mint 200 főként a magyar-ukrán nyelvi kapcsolatokat, illetve a kárpátaljai magyar nyelvjárásokat feldolgozó művéről. 1955-től aktívan kezdte foglalkozni a tudománnyal. Már 57-ben megjelent nekem néhány tudományos cikk, és utána mindig több is több, úgyhogy 1970-ben tulajdonképpen megjelent egy monográfiám, első monográfiám, 430 oldalas, ez magyar-ukrán nyelvi kapcsolatokról volt szó, de elsősorban a magyar jövőszavakról, a kárpátói ruszin ukrán nyelvjárásokban. Tulajdonképpen senki nem írt még olyan cikket, vagy tudományi munkát, hogy kutassa a magyar jövőszavakat a ukrán nyelvben. Ebből volt probléma is, hogy én mintha magyarosítom az ukrán nyelvet, hogy mintha a magyar nyelv a fontos, ukrán nem nagyon, de azok beszéltek, akik nem értik a tudományt. Ha tudnának például, hogy a magyar-ukrán nyelvi kapcsolatok nagyon sokat adnak a tudománynak, akkor ők másképpen néznék. Például mi beszélünk a gerendoszóról. A gerendoszó, ez szláv eredetű, ószláv eredetű. A szlávban még írtak azzal a nozális magánhangzóval, a jus malé úgy nevezték, és ez a szó elterjedt az egész területen, Balkán és Kárpát régióban, például Gerenda, Grenda, és úgy tovább. Úgyhogy most mi kutattuk ezeket a dolgokat, és az jön ki, hogy ez ószláv szó, és elterjedt a különböző nyelvekben.
magyarban, románban, moldovai, meg magyar, szlovák, lengyel, és úgy tovább. És ez nagyon fontos. És be akkor kezdtünk kutatni úgynevezett karpatizmusokat, azaz jött össze egy nemzetközi szerkesztőbizottság, Bernstein volt ennek az elnöke, én voltam a helyettese, és mi dolgoztunk 30 évig, hogy kiadjunk 7 kötetben az összkárpati nyelvatlaszt. És ott azok a szavak bekerültek, mint karpatizmusok, amelyek ugyanazok, persze fonetikailag lehet, hogy más, de ugyanazok a gyökeri szavak, amely legalább 3 nyelven megtalálhatók, különböző nyelven. Nem valami, csak ukrán, orosz, nem. Magyar, szlovák, lengyel, bolgár, és tovább. És ezek a szavak ezerén vannak. És most például a mi kutatásunk arra ösztönözni minket, és hogy mi most a Hungaroring központban az olyan témával foglalkozunk, hogy keleti szláv és ukrán, illetve ruszin szavak, magyar szavak, ruszin szavak a magyar nyelven, és elsősorban a magyar nyelvjárásokban Kárpátalján. Mert eddig kutattak például Melik János, Asbod Oszkár, Kinyesó István, kutattak ezeket a szláv elemeket a magyar nyelven, de ők mondtak szláv eredetű. Meg akarunk bemutatni, hogy milyen szláv konkrétan, mert szláv nyelvek sok nyelv van, de konkrétan milyen nyelv. Kétetes játékmódói szótár, játékmódói történeti szótár, magyarul kijövök, nagyon jó szótár, én írtam rá recenziókat, ott majd többnyire mondják szláv eredetű, de az nem elég. Hát mi akarunk most bemutatni, hogy például mennyi keleti szláv szó és ruszin szó, ukrán szó bekerült a magyarban. Ez akkor most kell ez majd, ha mi ezt megvégzünk, ez a témán elvégzünk, kell ez egészen új etimológiai szótárokat javítani, vagy másokat csinálni. Mert mi nem fogunk mondani, hogy szláv eredeti, hanem konkrét szláv, ruszin, ukrán és úgy tovább, vagy szlovák és úgy tovább. Ez nagyon fontos munkának tekintve. Minden napi gondolkodás kell valahogy, dolgozzon mindig. És az akkor nagyon segít az embernek, hogy éljen tovább egy kicsit, éljen tovább. És az a fontos, hogy engem a tudomány semmikor nem csalta meg. Az emberek megcsaltak, de ez semmikor. Amit tettem, semmikor, senki nem mondja meg nekem, hogy olyanokat írt, ami butaságú, minden, hogy mi sok történész is van nálunk, hogy azt írják meg, azt írják. Én amit írtam, most semmikor nem mondom, hogy ezt nem szégyellem, hogy ezt megint csináltam. Hogy mondom, ez nagyon jó, hogy olyan tudomány van, és én szívesen ülök az asztal mellett, dolgozok, mert vannak problémák, mindenféle problémák, de vannak olyan emberek, akik nagyon irigyek, és úgy tovább. Hát, hogy az ember nyugodt legyen, hát nem foglalkozok ezekkel a kérdésekkel, hanem leülök, tovább írok, csak már ezután, 33 kötet után megjelent még 2 kötet, az már nem fér bele. Meg már 3 recenzió plusz megjelent, de már nem fér bele. Úgyhogy meg a rendszerzők megmondják, nézzen, ez összedobálta ezeket a különböző cikkeket, meg olyasmit. Hát jó, hát itt van recenzió, egy kötet, 470 oldal, tessék olvasni, ott vannak a recenziók. Úgyhogy én csak örülök ennek, hogy ez megjelent. Az ünnepségen Lizanec Péter professzor tudományos munkásságának bemutatására is sor került. Az elmúlt évtizedek alatt 33 kötetnyi tudományos munka, recenzió, levelezés gyűlt össze, amelyek a mai napig meghatározóak a magyarság körében. Lizanec Péter 1966-tól vezeti a magyar tanszéket, 49 éven át 2015-ig. Ebben az időben ő mindent megtett azért, hogy a legtöbb tantárgyat magyarul tanuljuk és magyarul taníthassuk. Mindent megtett azért, hogy a Zungvári Egyetem magyar tagozatán a magyar szakos hallgatók a szaktantárgyakat mind magyarul tanulják. Mindent megtett azért, hogy az egyetemen dolgozó tanárok megvédjék a kandidátusi értekezésüket. Hogy magyar tankönyvek jelenjenek meg azokból a tantárgyakból, amelyeket itteni program szerint kell tanítanunk, és nem vehettük át a magyarországi tankönyveket, például bevezetés a nyelvtudományban. Minisztériumi névbélyegzővel jelent meg, 3 szerzővel, Lizanec Péter, Tokár Georgi,
és én. Iskolai tankönyveket a tanszék tanára írtak. És nagy érdeme az, hogy összefogta azokat a magyar nyelven is beszélő tanárokat egész Kárpátaljáról, akik magyar nyelven is művelik a tudományokat. Így alakult meg 1993-ban a Kárpátaljai Magyar Tudományos Társaság, és mai napig aktívan működik. Ő alapította meg a Kárpátaljai Magyar Diákok és Fiatal Kutatók Szövetségét. Folyóiratot alapított, az Acta Hungaricát, a Kárpátaljai Magyar Tudományos Társaság közleményeit. De, mint elmondtam már, legnagyobb érdemének azt tartom, hogy megszervezte a kutatómunkát, és a 70-es, 80-as években a legismertebb magyarországi tanárokat hívta meg vendégtanárokként. Ez volt a legnagyobb segítség, sokkal nagyobb segítség volt, mint a mai, mert nem anyagi tőke kovácsolódott belőle, hanem szellemi tőke, amit át tudunk adni a következő nemzedékeknek. Micsoda nagy dolog volt az, hogy magyar nyelvtörténetet Bárci Gézától tanultunk, hogy nyelvjárástant Imre Samutól, magyar nyelvtörténetet még Benkő Lórántól, finugrisztikát Hajdú Pétertől, így sorolhatnám tovább. Tehát a tudományszervezésben, az oktatás szervezésben, az embernevelésben vannak nagy érdemei. Nincs olyan tudós, aki az életművét 33 kötetben jelentette volna meg. Ebben nagy részt foglal el a kárpátaljai ukrán nyelvjárások hungarizmusai. Erről nem írt senki, mert ez nem volt áramvonalas. A magyar tanárok pedig, a magyar szakos tanárok pedig a kárpátaljai magyar nyelvjárások szláv jövényszavait kutatták. Mert az együttélés az kétoldalú folyamat. Nem csak a magyar vesz át a szláv nyelvekből, hanem a magyarból is nagyon sok szó került be a kárpátaljai ukrán nyelvjárásokban. És ezzel csak ő foglalkozott Kárpátalján. És a szomszédos országokban sincs olyan kutató, aki ilyen jellegű munkát végzett volna a magyar nyelvtudomány javára. A kárpátaljai magyar nyelvjárások kutatása vele kezdődött el. Azelőtt is jelentek meg már írások, már a Magyar Nyelvőr című folyóiratban is jelentek meg Kárpátaljáról tájszavak, de ilyen összefoglaló nagy munkák nem nagyon jelentek meg. És ez a magyar tanszék fél évszázada alatt rendkívül nagy eredménynek mondható. Kárpátaljai magyar nyelvjárások szótára, kárpátaljai magyar nyelvjárások atlasza, ukrán-magyar, magyar-ukrán szótár, és mindig meghallotta az idők szavát. Amikor arra volt szükség, hogy tanulják a magyar nyelvet Kárpátalján, akkor olyan könyveket írtunk, hogy magyar nyelv kezdőknek, ukránoknak, oroszoknak, és nagy igény volt erre. Azaz, hogy olyan tudós, aki mindig az aktuális feladatokra irányította a figyelmet, és követelte meg tőlünk a munkát, de maga is élen járt. A rendezvény a magyar nyelv és irodalom szakos diákok színvonalas ünnepi műsorával zárult. Ha komolyan vennénk, hogy mi vagyunk egyedül felelősek szavaink sorsáért. Ahogy gyermeket kitagadni, szülőt megtagadni bűn, úgy az anyanyelvet elhagyni is vétek. A Kárpátaljai Magyar Cserkész Szövetség fennállásának 25. évfordulóján csendült fel a cserkészinduló. Az 1991. december 15-én alakult szövetség munkája nem volt egyszerű. A II. Világháborút követően a vallásra és a magyar haza szeretetére nevelő cserkészet erősen ütközött a kommunista elvekkel. Ezért szigorúan tiltott mozgalomnak minősült. Ám a rendszerváltás után néhány fiatal, megőrizve az egykor létező mozgalom emlékét, újjáélesztette a cserkészetet Kárpátalján. Popovics Béla akkori elnök két évtizeden keresztül kitartóan vezette a szervezetet. Egy csoda, amely azóta is működik, és nagyon boldog vagyok, és hála van a szívemben az Isten felé, hogy ennek a csodának részese lehettem. Elkezdtünk valamit a semmiből, és elkezdtünk gyerekekkel foglalkozni. Mosolyt találtunk, nyitottságot találtunk, sok-sok örömet, romantikát is, egy újfajta
korszaka kezdődött mindazoknak az életében is, akik ezt elkezdték, meg azoknak az életében is, akikkel elkezdték ezt a gyönyörű munkát. Az volt a célja, hogy a saját eszközeinkkel a gyerekeket elvezessük az Isten felé. Talpra esett, mosolygó gyerekeket adjunk a magyar közösségnek, akik jól érzik magukat ebben a világban, akik megtalálják az életnek a rejtett örömeit, akik minden negatívum, minden nehézség ellenére tudnak boldogok lenni, akik észreveszik a kisi csodákat, akik észrevették a másik embernek a szenvedését, örömét. Tehát olyan embereket szeretünk volna nevelni, és olyan embereket szeretünk nevelni, akik valahogy a jelenben tudnak élni, mert vallom azt, hogy, és szerintem a cserkészetek az egyik legfontosabb feladat most is, amikor elég nehéz a helyzet itt Kárpátalján, hogy felfedezzük a jelent, mert a jelenben van az Isten mindig, a jelen pillanatnak a szépségét, örömét, és ebben a jelenben érezzük meg azt, hogy a Teremtő mit akar tőlünk, és értsük meg ezáltal jobban a saját felelősségünket, a saját lehetőségeinket, és tudjunk egy picit hozzájárulni ahhoz, hogy ez a világ szenvedjen. Azt vettük észre, hogy nagyon vágynak az emberek a közösségre, nagyon vágynak az emberek arra, hogy egymással legyünk, mosolyogjunk, hegyet mászunk, segítsünk egymásnak, megfújjuk egymás kezét. Ez egy fantasztikus valami volt, hogy a szovjet rendszer szétesése után, vagy a szovjet világ szétesése után egyszerűen csak közösségek lettek, magyar közösségek lettek, ahol a gyerekek egymásra csodálkoztak, ahol örömmel mentek el táborozni, nem volt semmilyen hátterük, vittük a cuccainkat, vittük a hagymákat, a krumplikat, a hátizsákjainkat, és ebben a semmiben is mosolyogtak, örültek egymásnak, és örültek annak a felismerésének, hogy sokan vagyunk, és jó együtt lenni, és én gondolom azt, hogyha most is közösségek lesznek, és családok lesznek, és a családokban szeretni fogják a szülők egymást, és ezt a szeretetet látni fogják a gyerekek, és megszületnek a gyerekek a családokban, hogy a baráti közösségek létezni fognak. Ha lesz lehetőség a gyerekeknek arra, hogy találkozzanak, beszélgessenek, barátkozzanak, szerelmesek legyenek egymásba, akkor ezt a világot élni lehet, élhetővé lehet tenni, és ehhez az élhetővé tételhez tud hozzátenni a cserkész, szerintem nagyon sokan a maga eszközeiben. A cserkész mozgalom terjedése az ezredforduló idején megtorpant Kárpátalján. Ennek fő oka az volt, hogy az emberek egy havi fizetése az élelemre sem volt elegendő. Az újabb visszaesés egy évtizedig tartott. A megyében csak a Munkácsi és a Beregszászi csapat nem oszlott fel. Ők a mai napig aktívan tevékenykednek. Hogy a generációk kinevelése az, hogy folyamatosan az újabb és újabb fiatal korosztályok, az újabb őrsök, akik csatlakoztak a csapathoz, azok mindegy olyan nagy élményt és lendületet kaptak ezektől a vezetőktől, hogy utána ők is szerették volna ezt továbbadni a gyerekeknek, a kisebbeknek, hiszen hogyha valami jó élményt, jó közösséget talál a fiatal, akkor szeretne abban megmaradni és ezt továbbiaknak is átadni, és így folyamatosan olyan fiatalok kerültek, ilyen 14-15 éves fiatalok az ősvezető képző táborokba, akik utána ősöket alapítottak, majd felnőttként csapatvezetés munkájába is besegítettek, és így tudott a Beregszászi csapat is a mai napig Kárpátalja a legnagyobb csapata maradni. Persze az is hozzá tartozik, hogy Beregszászban elég nagy magyar közösség él, hogy folyamatos utánpótlást kaphassunk. Az érdeklődés a cserkészet iránt az folyamatos, tehát a gyerekek is és a szülők is, akik látják az iskolatársaikat, barátaikat egy ilyen különleges közösségbe tartozni, ők vágynak ide, a szülők pedig szeretnének értékes szabadidőt biztosítani a gyermekeik számára, tehát folyamatosan keresnek meg minket, és ezért is indítottuk el idén a cserkész felnőtt képzésünket, ahol olyan településeken keresünk cserkészet iránt érdeklődő felnőtteket, aktív pedagógusokat vagy közösségvezetőket, akik szeretnének megismerkedni a mozgalommal, bekapcsolódni és akár a saját településükön új csapatokat alapítani. Ezáltal az ottani magyarság megmaradásában tudnak segíteni, és olyan értékeket tudnak átadni a következő generáció számára, mint a hitbeli megerősödés, identitásbeli megerősödés, magyarságtudat és természetszeretet. Ezen dolgozunk mi. A cserkészek a magyarságtudat megőrzését és ébrentartását tűzték ki fő célul. A kárpátaljai szervezet testvéri együttműködésre törekszik a világ többi cserkész szövetségével, különösképpen a Kárpát-medencében működő magyar cserkész szövetségekkel. Nagyon sok kihívással állunk szemben. A legnagyobb kihívás saját magunk legyőzése. Teleki Pál hagyta ránk ezt a mondatot, amit időnként a táborokban napi elmondatként is szoktunk használni, hogy a
igazi hősök azok, akik saját magukat legyőzik, és nem pedig a várok megvívói magunkat legyőzni, hogy a cserkésztörvényt ki tudjuk teljesíteni, le tudjuk magunkat gyűrni, hogy ezt meg tudjuk élni. Ehhez nagy erőkkel, nagy lelki erőkkel és saját magunk önzőségének a leküzdése, háttérbe szorítása. De megéri. Közös feladatunk az az, hogy a cserkészmozgalmat, a magyar cserkészmozgalmat, amely teljesen egyedülálló és nagyon sok olyan sajátossággal bír, amelyet más nemzetek cserkészetében nem találunk meg, azokat együtt, közösen ki tudjuk teljesíteni. Hiszen a cserkészet egy több mint 100 éves mozgalom. Az akkori világban egy modern reformpedagógiát valósított meg, és a mai nemzedékben is tudatosítani kell, hogy mi az a reformpedagógia. Mitől volt ez egyedi, és ezt hogyan lehet átültetni, hogyan lehet használni a mai körülmények között a Facebook világában, az internet világában, abban a világban, amikor az emberek már kevésbé találkoznak egymással. Hogyan tudunk mi valódi olyan élményeket nyújtani a gyerekeknek, a felnövekvő nemzedékeknek, amelyek aztán egész életükön keresztül elkíséri őket. Hiszen a magyar cserkészet azzal a specialitással is bír, és azzal az igénnyel fordul azokhoz a gyerekekhez, akiket bevon a cserkészet munkájába, hogy ez egy életen át tartó közösséget jelent számunkra. Akik, amikor bárhova elvet bennünket az élet, akkor egymásra ismerünk, közösséget tudunk egymással vállalni, egyenes lelkű és feltétlenül igazat mond, ez az alapja a közös cserkész munkának. Egy 25 év távlatából tényleg sikerült-e ezt a világot egy picit jobbá tenni? A szövetség célja a magyar ifjúság vallásos nevelése, az egyéni és közösségi emberi jogok tiszteletének betartása, a magyarságért való felelősségérzet kifejlesztése és a magyar értékek megbecsülése. Elsősorban közösségi élmény, közösségi létet, egy olyan életformát ismerhetnek, megcsöppenhetnek egy olyan közösségbe, amiben ki tudnak teljesedni, amiben meg tudják találni azokat az értékeiket, amelyek bennük vannak, csak nem biztos, hogy ki tudták eddig a tanárok vagy a szülők hozni, és a cserkészetben erre nagy lehetősége van a gyereknek. Kalandokat, élményeket, és hogyha jó vezetőt kap, és legtöbbször nagyon jó vezetőket kapnak, akkor egy jó példát arra, hogy hogyan kell neki is felnőttként majd esetleg gyerekeket vezetni, vagy családot vezetni. Tehát egy olyan utat kap meg a kisgyerek, amit hogyha végig jár, akkor egy szebb jövőt építhet majd fel saját maga, meg a közössége által, és hát a Jóistenhez vezető helyes úton fog járni. 91-ben heten kezdtünk el Kárpátalján cserkészetet csinálni, úgyhogy nem volt cserkész előéletünk, 20 évesként csöppentünk bele a mozgalomba, de egy olyan impulzust kaptunk azoktól a vezetőktől, akiktől elkezdtük megtanulni ezt a idézőjelbetéve mesterséget, hogy ez a mai napig is kitartott, és több ezer gyereknek adtunk itt Kárpátalján egy közösségi élményt. Sok évig olyan csapatokhoz tartozhattak ezek a fiatalok, ahol szinte minden hétre jutott valamilyen kaland, valamilyen jó program, és most már ezeknek a fiataloknak a gyerekei cserkészkednek, vagy már őrsöket vezetnek, tehát ez egy soha szűnni nem akaró folyamat, amit ha sokan csinálnak, akkor szebbé tudják tenni a világot.
Kedves nézőink, köszönjük, hogy velünk tartottak, nézzék továbbra is a Tisza Televíziót minden nap, viszontlátásra!